Sziasztok, Matilda vagyok, és ma olyan könyvekről fogok beszélni, amik a 20. században lettek kiadva. Illetőleg hát a 10 kedvenc 20. századi könyvemről fogok beszélni. Azt szerint fogok végigmenni ezen a 10 könyvben, hogy mikor lettek kiadva, szóval időrendbe fogom őket fölmutatni. És az első az a Hobbit Tolkientől. Ezt 1937-ben adták ki. Ezt a könyvet azért szeretem, mert egyrészt Tolkien, szóval szeretem egyrészt emiatt. Másrészt ez egy kicsit mesésebb, mint a Gyűrűk ura, mert inkább gyerekkönyvesebb, inkább kalandoznak benne, szóval nem olyan súlyos, mint a Gyűrűk ura. Ettől függetlenül ugyanúgy bögtem rajta, de ez az én bajom. Ez egy nagyon jó könyv volt. A második könyv 1950-ben lett kiadva, és ez a Narnia krónikái. Azt mondtam, hogy könyv, de sorozat, mindegy, de az első részét, az oroszlán, a boszorkány és a ruhás szekrényt 1950-ben adták ki, bár kronológiailag ez a második. A Narniát azt már a filmekből imádtam kicsinek is, sajnos a filmek egyelőre nem folytatódnak, úgyhogy emiatt is szerettem volna elolvasni a sorozatot, és el is olvastam, és igazából angolul olvastam, szóval egy kicsit nehéz volt, mert full más nyelvezete van, mint amit én tanultam iskolában, de amúgy nagyon jó könyvek voltak. Narnia mindig is az egyik kedvenc világom volt, középfölde mellett, úgyhogy nagyon jó volt elolvasni a könyveket. És ha már említettem a Hobbitot, akkor egyértelműen belekerült ebbe a listába a Gyűrűk ura is. A Gyűrűk urát 1954-ben adták ki, és ez az egyik kedvenc sorozatom. Szóval erről igazából nem nagyon tudok mást elmondani, mint hogy imádom. Most ugrunk egyet az időben. 1982-re, amikor kiadták a Hadak útját. Ez 2017-ben az egyik kedvenc könyvem volt, és egyébként nem nagyon szoktam ilyen háborús témai könyveket olvasni, mert mindig elszomorodom tőlük, de ezt elolvastam, ettől is elszomorodtam, ettől függetlenül, de ez egy nagyon jó könyv volt, plusz pontot kap, mert lovak vannak benne. A Névadó könyvem 1988, Matilda. Még csak nem olyan régen olvastam. Ez egy nagyon jó könyv volt. Nagyon aranyos történet. A filmet is mindig imádtam, bár a film magyar címe Poénok kimeríthetetlen forrása volt az én káromra, mert hogy nem tudom, hogy honnan jött az, hogy Matilda a kiskorú boszorkány, de ez megkeserítette néha az életem. Egyébként ez egy nagyon jó könyv volt. Miss Trunchbulltól mindig is féltem. A csoki tortát nem tudom, hogy az a gyerek hogy tudta megenni. És ez egy varázslatos kis történet. Egy új kedvenc sorozatom, a Vaják. Ennek az első része az Utolsó kívánság. Ez 1993-as, és én ebbe a sorozatba szerelmes lettem, és mikor ezt a sorozatot olvastam, akkor jöttem rá, hogy nekem a kedvenc zsánerem könyvek terén egyértelműen a fantasy. Ezek nagyon jó könyvek. Az Úrsötét anyagai sorozat első része egy igazán nagy kedvencem, ez az Északi fény, vagy az Aranyiránytű, mert valamiért két címe van ez a könyv. Ezt szerintem betegen olvastam, de annyira jó volt, hogy leküzdöttem minden akadályt, amit a betegség állított elém, mert egyszerűen nagyon-nagyon-nagyon jó könyv volt. Ez egy 1995-ös könyv, és most azt hiszem jönnek ki az előzménytörténetek. Valami előzménytörténetes könyv jött ki, és meg kell még azt szereznem, mert ebbe az univerzumba én szerelmes lettem. 1996 a Suttogó, lovaskönyv, igen, de a lovak azok elhanyagolhatóak benne. Ez is egy nagyon jó könyv volt, és először nem barátkoztam meg vele, mert félbe hagytam olyan 90 oldalnál, de aztán újra felvettem, és az egyik kedvenc könyvem lett. A felnőtt részek miatt voltak vele nehézségeim, de egyébként egy nagyon jó könyv. És szintén megrikatott. Az Utolsó előtti, szintén 1996-os, a Trónok harca, attól függetlenül, hogy a sorozatból kiszerettem, a Trónok harca első része, a könyv, nagyon jó volt, és büszke vagyok magamra, hogy én ezt a könyvet elolvastam, mert ezt akkor olvastam el, amikor még éppen csak elkezdtem olvasni, 2014-ben, és hát ez egy 900 oldalas könyv, szóval így elég nagy teljesítmény volt nekem, hogy én ezt elolvastam. És egyébként ez egy nagyon jó könyv, csak így elmúlt a Trónok harca fanságom. És az utolsó könyv, a Harry Potter és az Azkabani fogoly, ez 1999-ben lett kiadva. A Harry Potter sorozatból ez a kedvenc részem, mert Sirius, mert
Csikó Csőr, mert nincs benne konkrétan Voldemort, mármint így nem jelenik meg, és egyébként is a legjobb rész. Szóval ilyen, tehát ez a könyv, amelyikben beleszeret Sirius Blackbe, vagy hát én ebbe a könyvben beleszerettem Sirius Blackbe, amúgy is nagyon jó, szóval igen. Hogyha nektek is van kedvenc könyvetek az előző évszázadból, akkor nyugodtan írjátok meg kommentben. Köszönöm, hogy megnéztétek a videómat, hogyha tetszett, nyomjatok egy like gombot, és iratkozzatok fel a csatornára. Sziasztok, viszlát a következő alkalommal!